Sziasztok, Jönci vagyok, és képzeljétek el, hogy van egy labubó. Úristen, nagyon vártam már ezt a pillanatot. Most jöttünk haza, ezt a Tesco-ba vettük, és úristen. Nem tudom, hogy mik a lehetőségek ezek, és nem tudom, hogy neked szeretném igazából ezt a sisit, vagy ezt a dalát, szóval az a neve, nem tudom, vagy ezt, igazából tök még csak legyen ez a bum, de amúgy a szikletek is remik, szóval úristen, bontsuk is ki. Nem nézek oda, ugye, hogy is ki kell bontani. Még soha nem volt labum, szóval... Úristen! Van egy labum. Ezt itt kapálják. Van oda. Illetve látjátok. Nézd ki. Aztán 3, 2, 1. Ó, de cuki! A sárga lett. Ez kicsit úgy hogy így néz ki, de úristen. Jaj, van egy labubom. Jaj, Isten. Hát kicsikét úgy fogy ide. Hát nem baj. És itt van ez a cucc, ez biztos nem igazi, szóval. És nagyon puha, halljátok. Úgy tudtam, ilyen kis ügyi-fogyi lesz, de hát nem baj. Úristen. Hát ezt nem tudom elhívni. Nem tudom elhívni, hogy van egy labubom. Azt a... Kicsit furán néz ki, de amúgy cuki. Sziasztok!